srácok, ebben a videóban nem sok csinálni, mert kiviszik az Ali appot, így a Fortnite-ba. Kiviszik az Ali appot, és ja. Hát, aki be akar friendelni, ez a név, ez itt van. Bauhaus Stage, nem tudom mi ez a nevem, ne kérdezzétek, csak úgy ez lett a nevem. De most nem tudom, más lesz a nevem, úgyhogy nem tudom, még mi lesz a nevem, itt mondjuk legyen JT Prof, ami a nevem. Mi a nevem? YouTube-on. JT Prof. Ugye is. Na nézzük, Oli app. De ez milyen Oli app? What the fuck? Meg volt az ott? Tung szahuros. Most jött a frissítésen belül. What the fuck? Easy Prof. Oké. Easy Prof, akkor simán kibízik az Oli appot, de ez rajtam nem olyan Oli app, amire gondoltam volna. Mert csak megnézzük ezt a Oli appot, mert ez hiba, ez hibaskodjuk. Ez nagyon nagy hiba. Közben megy egy TikTok live. Mert csak elindítom a TikTok live-ot. Na szevasztok srácok, ebben a live-ban nem is fogunk csinálni, mint kiviszik az Ali appot, ugye ha másról beszélek, akkor csinálok akkor videózok. Igen, videózok, úgyhogy ha másról beszélek, akkor videózok. És kacok, ha akartok jönni, akkor beírjátok az Ali app, ide a keresőbe, beírjátok az Ali app. És aki be akar szendelni, ez itt van a név, hogy Wow 31, de aki nem akar, az se baj. Mert nem biztos, hogy jönni fogunk, nem lesz nézős, kacok, és ja. Kacok, írjátok le kommentbe, hogy mennyit tetszik ez a videó, meg ez a csatorna, mert a csatornát tesztek, akkor nagyon jó. Amúgy nem hozzátok beszélek TikTok, hanem nem hozzátok YouTube-hol beszélek, és nem mások. Igen, YouTube-hol beszélek, 2 chat, így egy jó. Na, ez az igazi, valószínűleg, igen. Igazi. Aki be akar beferendelt ma, az is bejön a partimba, az nem baj, hogy de aki nem, akkor az se van. Most kicsit labgolok. És messzebb kell mennem, mert nem bírok. Hello, kicsi szerelem. De labgolok, mennyi FPS-en van itt? Majd csak felveszem a FPS-en. De szar. Multivitamint. Így a legszebb. És hogy vége így. Lehet írni. Nem lesz jobb. Mert így is ugyanúgy labdol, csak itt jobb az FPS. Nem hiszem el, várjátok, leveszem a FPS-et, mert így is valami szar. 160, de ne beszéljetek ma, kérem, angol különlegesképpen. 160 nekem a jó, 160 nekem a jó. 6-7 ping, előbb 6-7 ping volt, úgyhogy ja. Előbb 6-7 ping volt. 6-7. Amúgy Fortnite-ból nincs is videónk, nem? Nem szabad nagyon menni. Mike Tyson? Yes. Mikor lesz nézői? Skacok, ma nem lesz nézői, csak holnap esetleg csak is abban az időpontban. És köszönöm, hogy nagyon 1109 nyomtatok a like gombot, és köszönöm Patrika Lózsát, nagyon köszönöm. Skacok, közben live-olok TikTokon. Ez live-olós lett ez a videó, de nem baj, arra csúszott. Jaj, vissza kell menni.
Így. Ah! Hát kicsi zálán. Mike Tyson. Ez a dolog, jó dolog. Hogy megpróbáljuk, de ebből lesz part 2 szerintem, mert nem bírok annyira játszani. Váj! Csak ma most idegesíted a... Ülj már ki innen, Helma! Provo te. Let's go. Varför jump? Ciao. Kell betölöm a kijelzőt is, csak mondom. Tudj ma innen! Te még belapgoltad. Legidegesítő pálya, ha leestem volna. De megint itt ez a gyereke. Hallaz? Thank you. Na, ennyi lett volna ez a videó, hogy ezt mondjam, ennyi lett.